For millions of years, the waters of Central and Eastern Europe have emptied into the Black Sea. From mountain streams and sluggish plains, they combine to form a great river known as the Danube. People fought on, fought over, and fought against it. It has been trapped, tapped, and channeled, but never completely tamed. My name is Nick Thorpe. For more than half my life, I've lived beside the Danube in Budapest. As the country of my birth, Great Britain, cuts loose from a Europe bruised by Brexit and cut by the coronavirus, I'm staying put. But I'm not staying still. I'm travelling against the flow. This is my journey up the Danube in search of the lost heart of Europe. Summertime on the Danube in Budapest. The river flexes its muscles, jockeys for position among all the people and buildings. In this episode, I experience for myself what it's like to be rescued from the water. I visit a Zen monastery where the bells of the monks chime and chat with those of local churches. I tunnel beneath the river, then swim downstream in the company of a human walrus. At Nagymaros, construction of a massive dam was stopped by brave protesters in the late 1980s. But at Gabčíkovo in Slovakia, the other half of the same project went ahead. The river was kidnapped into a concrete canal and the wetlands drained. Back in Hungary, in the Szigetkez region, I travel with my sons through a waterland of birds and beavers and tell stories beside the fire as our succulent fish spit and bake on stakes driven into the earth. What is home, I wonder, and where is home for those born beneath these weeping willows? Neither waving nor drowning, just waiting to be rescued. Sheltered from the mainstream of the river, children relish the fun and freedom of life on the water in the harbour of Újpest, and hardly notice a floating Englishman. Today I'm target practice for the river division of the Hungarian Fire Brigade. So that's what it's like to be rescued. Fortunately, they're very gentle fellows, these divers. A team of divers is on duty on the Danube 24 hours a day, 365 days a year. Attila Barci is one of the oldest and most experienced. Figyelemváltás, vigyázz! Jó reggelt kívánok! Előtt egészség! Pihenj, szolgálat a mai nap. Egyes fecskendő, Deme Ádám főtörzsőrmester. Értem, egyes. Búvár Szeren, merülésvezető Bácsi Attila főhadnagy. Értem, merülésvezető. Figyelemváltás, vigyázz! Átadás átvételre oszolj. Ez egy ilyen tipikus szoba, ahol az időnk egy nagy részét töltjük. Ez például az én ágyam itt, a mai napon. Igen. És ezek mind a Dunából? Mind a Dunából. Gyakorlatok során. Ez a darab például a régi Margit hídból. Az a Margit hídból, igen. 19. századnak a vége? Ez a lebombázott Margit hídnak a része, igen, amit most újra korlátként megcsináltak. Aha. És tele van akkor a Duna ilyesmivel? Mindennel. Eleve mi így megyünk le, és így is készülünk fel. Bár van, amikor a Duna a szebbik arcát mutatja, és akkor akár fél méter, 1 méteres látótávolságunk is lehet. Szia, Bárci Attila vagyok. Tudnál nyomni egy gyakorlatriasztást búvárra? Ezen a jó, a rossz és a csúfból. Figyelem, próbariasztás. Búvár. És ilyenkor már szaladunk is. Aha. És itt lecsúszunk. És szorítjuk a csövet, kicsit lehűtünk rajta. Megint kezdtünk. Jó. Sajnos nem tudunk úgy segíteni sokszor, ahogy a klasszikus bévácsos vízimentés. Nekünk sajnos már az siker sokszor, ha egy eltűnt személynél a család számára
már a holttestet át tudjuk adni, de nagyon ritkán előfordul olyan, amikor úgy tudunk segíteni, hogy valódi életet tudunk menteni, és az mindenét át. Igen. Aha. It all looks pretty easy in the daylight in summertime, but you can imagine how much harder it can be in driving rain in the dark with the Danube in flood in a real situation. Mit jelent a Duna neked személyesen? Az életem során megváltozott. Gyerekkoromban horgászatokat, lejöttünk a Dunához megnézni a hajókat, de amióta tűzoltó búvár vagyok, azóta általában hát valami, ahogy mi hívjuk, káresetet. Nekem a Duna azt az igazi romantikáját a sajnos elvesztette. Tudok sétálni úgy itt a családommal, hogy azt mondom, de szép, és milyen szép a főváros látképe a Dunáról, de utána meglátok egy pontont, vagy egy hidat, és akkor azért csak bedevillan egy esemény. Ebből a hajóból egyetlen egy van Magyarországon, ezért aztán vonultatható az egész magyarországi vízterületen, arra van építve, hogy egy másik hajón keletkezett tüzet tudja eloltani. Ennek megfelelő teljesítményű szivattyú van beépítve, 2 vízágyú van a tetején, illetve tudunk róla szerelni 12 darab vízsugarat. A káreseteinknek a túlnyomó része ennek ellenére nem tűz, hanem műszaki mentés. Különböző kisebb, nagyobb hajókkal történő balesetek, ütközések, másik nagy kategória ugye az életmentés, a vízbe esett személyeknél mentést, vagy esetleg eltűnt személyeknél megkeresést hajtani végre. This ship was on duty in May 2019 when a tragic accident happened on the Danube within sight of the Parliament. A tourist boat, the Mermaid, was crushed beneath the bow of a giant passenger cruise ship. Of the 35 people on board, mostly South Korean tourists, only 7 survived. A riasztást azt úgy kaptuk, hogy a hajóbaleset, az egyik hajó ütközött a másikkal, és a nagy hajó víz alá nyomta a kis hajót. Egy elég borzalmas kép fogadott bennünket, mentő, gyűrűk, székek úsztak a Dunán. Kezdtük érezni, hogy ez egy nagyon komoly helyzet. Ez egy olyan baleset, ami a Duna történetében, vagy a Duna életében is egy nagyon kiugró, egy nagyon kiemelkedő baleset. Nagyon mostoha körülmények voltak, sötét volt, szakadt az eső, erős szél volt, és ezt mind megtetézte még az, hogy a Dunának az állása a mostani jelenleginél is sokkal magasabb volt. Kimondott búvár merülést nem lehetett végrehajtani. Amit mi elsődlegesen elkezdtünk, és azt meg tudtuk csinálni, hogy a felszínen lévő, bajban lévő embereknek az úgymond vízi mentését el tudtuk kezdeni. És itt történt az a szerencsétlen találkozás, és itt a Margit híd, meg tulajdonképpen a pillérei között süllyedt el a hajó, és olyan hamar elsüllyedt, hogy szinte itt maradt végig egészen a kiemelésig. Most, ahol vagyunk most. Igen. Milyen volt itt bemenni a vízbe a következő napok és hetekben? A látás az szinte nulla. Ilyenkor abszolút a búvára, a kezére, a tapogató, tehát abszolút úgy kell elképzelni. Csak kézzel. Igen, abszolút úgy kell elképzelni, mintha vak lenne. Igen. Nagyon erős sodrás, bármilyen apró mozdulat a búvára olyan veszélyt jelenthet, hogy a víznek az ereje szinte ugyanúgy eldobja őt is. Nagyon nehéz volt már csak a hajó roncsra lemenni, megközelíteni, ahol a holttesteknek a keresése és kiemelése megkezdődhetett. Minden egyes embernek a kiemelése az óriási kockázattal járt a búvárok számára is. Hogy tudod utána kezelni azt, amit átapasztaltál? Próbáljuk
az ilyen úgymond káresetek után egyrészt a személyes érintettséget próbáljuk ebből teljesen kivenni. Igazából az a jó, hogyha idézőjelben egy gépként dolgozunk és csináljuk a munkánkat. Az egy nehéz vonal, amikor ezt nem tudjuk tökéletesen kizárni. És mondjuk egy ilyen esetnél egy személyes ruhadarabra, vagy egy használati tárgyra téved a tekintetünk, és onnantól kezdve azonnal egy ilyen személyes történet indulna el egy cipőnél, egy pólónál, amit akár a mindennapokban akármelyikünk használ. És akkor óhatatlanul bevillan az, hogy itt egy élet most véget ért. Én reggel úgymond, mikor leadom a szolgálatot, leteszem a terheket, akkor én hazamegyek Pilis-Szent-Lászlóra, és ott tulajdonképpen kimosódik belőlem ez a dolog. Megölelem a családomat, és onnantól kezdve egy teljesen új nap indul, egy teljesen más élet kezdődik. Ez nagyon sokat segít nekem. The Pilis Hills on one side and the Bergern on the other stretch along the neck of the Danube above Budapest like the mane of a horse. The thickly forested slopes hide many secrets. This Zen Buddhist monastery grew like an almost invisible plant in the lush garden of Christianity and has already put down strong roots. The monks found their own way to comfort the victims of the sinking on the river. The first hits the waste bin. They always do, because this contains all the dust and everything that you don't want to serve for your esteemed guests. I should confess there was one ulterior motive I had when I heard that there was a Korean-inspired monastery here. Last year there was the tragedy on the river Danube, Hobleány, the mermaid ship which sank. I vividly remember every single frame of that terrible footage when over 34 people lost their lives. We did our job both here in the monastery. We chanted for the souls of the deceased. Once the soul is out of the body, many times we don't find our way. First of all, the average consciousness does not know that he or she is dead. So for 49 days we chanted for them here. Why 49? In Mahayana Buddhism, this is the traditional period of time when a soul always has to leave the earthly plane. And just from your clothes, I guess you two live here and you two don't? Or you also live here? Mi vendégek vagyunk, csak pár napra jöttünk segíteni. 5. alkalom, amikor már itt vagyunk. Esti pedig már régóta. Én 2015. decemberében jöttem ide a templomban először. A szerzetesi felavatást most fejeztem be december elején. Én egy évet tettem szerzetesi fogadalmakat. While I'm here, I can take part in the community of it. If you like, to the depth that you wish, you can take part chanting, sitting, breakfast, and little work period, and then tea time. Yeah, I'd like to pay for my keep and, work while I'm here a bit, maybe in the garden. Fantastic. You'll be most welcome to enter our garden and join hands with our residents. A Hungarian friend once explained Eastern philosophy to me. Think of a jug, he said. The emptiness inside creates the outer form. The jug is full of it. Wow, you can really see far today. That's Slovakia right in front, up to the river Ipoly. And east Just of there, that where is it's you see sort the of bright mountain. water Yeah, there. exactly. This used to be a perfect meeting place of mountain and water, yin and yang. And if historical records are correct, that before the basilica and before the small church that used to stand there for centuries, there was a shamanistic sacrificial and burial site. And it's a supremely good geomantic point in nature because mountain and water, they meet in perfect balance. Wow, this is nice. That one is your bed. This one, really great. It looks very nice. You're getting up at 4:40 in the morning, right? I will get up at 4:30.
I have to get into the temple a little bit earlier to prepare the Dharma room. Right. I usually get up pretty early, but not quite as early as this. But with practice, maybe I could do it. You sort of get a glimpse of the audience before the performance begins. But if we contemplate our navels all day, who's going to grow the vegetables? A question close to the heart of everyone here. Attila, a Hungarian from the mountains of Transylvania, runs the greenhouse. Mielőtt idejöttél, mit csináltál? Én elég sok mindent. Pontosan, amielőtt idejöttem, asztaloskodtam. Végzettségileg testnevelés, szakon végeztem egyetemet. Lássuk, hány magunkon. What kind of people come here? And the people come here, Attila, because they have some kind of problem or issue in their life that they want to solve, or? Hát, igen. Nekem is benne van ez, amiért ide jöttem. Tehát, hát most megoldást nem tudsz várni egy helytől, vagy egy teljesen új környezettől. Ugyanúgy én ezt tapasztaltam, bárhova megyek, viszem magammal a megszokásaimat, a berögzödettséget, tehát az életem az úgyis ugyanott van velem, mindegy, hogy hol vagyok. Ez a legjobb meditáció, nem? Így van, én is ezt mondom. A legjobb, ha itt közben tudod megcsinálni ezt. Igen. Belevinni a hétköznapodba minden. Nagyon sokat próbáltam az asztalos műhelybe is, sokszor, amikor felmérgelődtem, vagy jöttek a fura gondolatok, meg nem tudtam kezelni a problémáimat. Visszatértem a légzés, figyeltem a testemet, érezzem a lábamat, ahogy állok rajta, a szerszámot, ahogy megfogom, tehát ott is, hogy legyek jelen. Olyan szépen el tudott tűnni az a sok probléma a fejemből. It's great that you have used both hands. Of course, it's very practical. But in Korean/Confucianist culture, when you hand over something, if you have both hands involved, it's a sign of respect. And it also comes from Buddhism because this is a sign of one mind. But it's like the energies of the left and the right joining together before the heart. Sound of one hand clapping? That's missing the other hand? No, the other hand is not missing. Only your thinking is missing. The paradox is something you cannot solve with your own cognition. So what is the sound of one hand clapping? And at one moment when you don't know, you got one step closer to your true nature. That's why you see Zen masters with this big stick and boom, they hit the table. Because for that moment, guaranteed you were not thinking. Your I did not exist as a separate entity. And when you want to define that moment as much as it is undefinable, that's one mind, because it's no mind. Everyone wants happiness. Everyone wants some kind of success, fulfillment, peace, you name it. But the root of that is in our own minds. Our contribution is to bring that enlightened mind within reach for people. If they want to experience a better version of themselves, if they want to improve their lives, help this world, instead of inflicting suffering upon this world. So our basic role does not change, it never does. We are part of a 2,500-year-old tradition where the primary aim is, was, and will be wake up and save all beings from suffering. This doesn't change. At the monastery, I realized, even within such a strict discipline, you can experience total freedom. Now,
back to samsara, the flow of existence. I've travelled by boat up the river, flown over it, swum in it, but I've never actually walked underneath the Danube. But I've heard there's a tunnel somewhere here. És te hozod? Köszönöm szépen. Gyere! Ez az alagút. Így van. Fejedre vigyázz. Igen. Peter Tóth from the Hungarian Water Authority is my guide to the tunnel. The dam was planned exactly here. Instead of a concrete wall, there's just this concrete pipe. It's lucky we're not claustrophobic. Igen, örülök, hogy mondod, és annak is örülök, hogy itt vagy velem, mert igazság szerint ezen az alagúton végig menni egyedül azért elég félelmetes. Igen. Hát ugye mégiscsak lent vagyunk a Duna alatt most már, egészen pontosan olyan 10-11 méter mélyen. Az a tudat, hogy fölötted van Európa egyik legnagyobb folyója, meg van egy óriási víztömeg feletted, azért van benned egy ilyen érzés. Szerintem Magyarországon az egyetlen egy olyan alagútrész, vagy olyan alagút, ami átmegy a Duna alatt, és ahol száraz lábbal át tudsz kelni a Duna alatt. Ahova építették, itt lett volna valamikor egy vízlépcső. Talán már hallottál róla, a bős nagymarosi vízlépcsőről, de amikor ennek az építkezése megszakadt, vagy illetve a magyar állam ebből kiszállt, akkor itt már el volt terelve a Dunának a medre, és ha már el volt terelve a Dunának a medre, akkor úgy döntöttek, hogy létrehoznak egy közmű alagutat, 2 méter 80 centi átmérőjű csövekből építették meg. Nem fúrták az alagutat, mint ahogy a metró alagutakat szokták, hanem szárazon építették, és utána engedték rá vissza a folyóvizét. And the tunnel is full of pipes. What's in these? Abban például, abban a csőben éppen a szennyvíz jön, ebben a 2 csőben pedig az ivóvíz megy át a nagymarosi oldalról a visegrádi oldalra, a Visegrád innen kapja a vizét. Az alagút egyébként egészen pontosan 550 méter hosszú. Nem csak víz és szennyvíz megy át rajta, hanem elektromos kábelek, optikai kábelek, amit egyébként csak légvezetéken lehetne megcsinálni, és az pedig rendszeresen ronda lenne. Lehetjük a sisakot? Igen? Jó. És akkor már Nagymoroson vagyunk. Köszönöm további szépen. Jó utat kívánok. Mindegy jó. Isten áldja. Péter. Szia. Köszönöm. Nagymaros is like a jewellery box. Its lid swings upwards into the hills, but the town opens to the Danube. Pretty cobbled streets lead down to the river. The locals recognize each other, but Rozmar is even better known than most. His name means walrus. Elkészültél? Jó van. He's famous for his daily swims in the river all year long, whatever the weather. Télen minden nap mezítláb jöttem föl a kerékpárúton ide a stékhez, és hát eleinte nagyon furcsa volt, mert az emberek azt hitték, hogy hülye vagyok, vagy nem normális. De aztán, amikor látták, hogy... normális vagy? Milyen csinálod? Hát, mert nem vagyok normális. Azért csinálom, mert 2002-ig nagyon erős dohányos voltam. És mivel sikerült hazavágni a tüdőmet, mivel futni nem bírok, mondom, akkor elkezdek úszni. Úgyhogy 2002-től úszok minden nap, minden január 1-én csinálunk egy ilyen kiózanító csobbanás. Most január 1-én olyan 60-80-an voltak, akkor már nagyon sokan voltak. Hogy állsz a Dunával? Mit jelent ez a folyó neked? Egy az, hogy itt születtem Nagymaroson, világéletemben imádtam a vizet, kiskorom óta úszok, kajakozok, csónakázok, a nagyapám hajós volt, apám hajós volt,
úgyhogy én is eztán elmentem hajózni, úgyhogy én nagyon kötődök a Dunához. Nekem a Duna a mindenem. Hogyha meghalok, kiadtam a gyerekeknek, hogy a hamvaimat Dunába kerüljenek, úgyhogy... Pont itt? Pont itt, igen. Akkor belevágunk? Vágjunk bele. Oké. Te hogy szoktál? Te innen ugrasz? Én innen ugrok. Igen? Én mindig télen is innen ugrok. Már megszokta a szívem. Gondolom, mert még soha nem jelzett. The Danube is warming up all the time. That's good for the walrus and for me, but not for the fish, which once thrived in these waters. For them, the colder the better. Mishi was saying to me as we were swimming that the trick is to swim slowly and you keep warmer that way. I didn't quite understand why, but it's definitely true. But the current is strong enough, you know, you hardly needed to swim at all, but absolutely marvellous. Swimming makes us lazy, two-legged creatures peckish. All the best towns in Hungary boast a good pastry shop, a centre of community life. Nagymaros is no exception. It's run by Nora Balog. Ilyen kicsit háziasabbat. Nem túl édes. És mit szólnál egy ilyen szilvatortához? Jó, nagyon kis morzsás süti? Jó. Jó. Az egész hely nekem egy álom megvalósítás, tehát nem csak egy üzlet, hanem ez így gyerekkori álomnak a megvalósulása. Én először közgazdásznak végeztem, és pénzügyi területen dolgoztam, de ez a sütés, ez mindig ott motoszkált a háttérben. Így a gyerekek után volt egy ilyen választási lehetőségem, hogy visszamegyek a korábbi pályámra, vagy csinálok valami más, valami kreatívat. És akkor először elindultunk azzal, hogy csináltunk egy kávézót Budapesten. Igazából engem visszahúzott a szívem Nagymarosra, tehát én alapvetően itt éltem, itt voltam gyerek. Igen. Van egy olyan varázsa, hogy ha az ember egyszer itt élt, az soha többet nem akar máshol élni. Rendszeres, ami egy negatív dolog alapvetően, tehát rendszeresek a nagy árvizek itt a Dunán, bár most már pár éve nem volt, viszont mi ebből is egy pozitív dolgot tudunk kihozni, és minden árvízvédelem az úgy zajlik, mint hogyha legalább a töröktől kéne megvédeni a várat, és egyszerűen összefog az egész település apranaja, nagyja. Például a férjemnek, aki ugye Budapestről érkezett ide, ő az első ilyen közösségépítő eseménye az árvízkor a homokzsákolás volt, és rengeteg új barátot szerzett onnan, tehát hogy utána már az utcán is köszöntek neki, és integettek, és ismerősként köszöntötték egymást. Lett volna, ugye, egy óriási vízi erőmű itt, amin végül is nem épült meg. Te elég fiatal vagy, te egyáltalán emlékszel erről? Vannak emlékeim, én elég kisgyerek voltam akkor, amikor ez az egész téma volt. A nagymarosiak kicsit kettősen álltak a dologhoz, nagyon sokan szerették volna ezt a projektet, hogyha megvalósul, mert rengeteg új munkahelyet teremtett volna, meg ezt egy ilyen tulajdonképpen a város fellendülését látták ebben akkoriban. Nagyon nagy ellentábora volt ennek ilyen környezetvédelmi szempontból, emiatt nem is valósult meg ez a projekt, mert óriási tiltakozás volt ellene, de ez inkább országos szintű volt, mint település szintű. A jóvá tehetetlen károk megelőzése érdekében követeljük az építkezések leállítását. From the mid-1980s, an environmental group called the Danube Circle organised protests against the dam at Nagymaros. Their struggle seemed hopeless. Ez a munkásszálló volt, amit az erőmű építése előtt megépítettek. Tulajdonképpen ez arra szolgált volna, hogy az erőmű építő munkások lakjanak valahol. És akkor megérkeztünk ennek a szellemkastélynak az ebédlőjébe. Ez még a teljes projekt leállítása előtt elkészült, de úgy, hogy ahogy láthatod, fönn vannak a lámpák, minden teljes, az utolsó szögig elkészült benne. Aztán, amikor ezt az egész projektet leállították, akkor azóta ez ugye teljesen üresen áll. Szeretnék egy dunai panorámás szobát kérni.
Tudok javasolni a 224-es, ez a legjobb. Sajnos nincs kulcs. Time alters everything around us. The hotel, abandoned by the engineers. The party, abandoned by Moscow. Self-destruct. People stand on the platform or the shore, but the train, the river, never stops. Látod itt ezt a kis picike fehér épületet itt? Hát ez lett volna az erőmű. Ugye ezzel is próbálták a lakosságot egy kicsit arra motiválni, hogy elfogadják ezt a tervet. Ha megnézed, ezen a hatalmas nagy térképen ez a picike épület ilyen aprócskának tűnik. Tehát így azt gondolod, hogy ez abszolút nem rontotta volna a látványát a Dunának. Aztán, hogyha megnézed a megvalósult bősi erőműnek a képeit, láthatod, hogy tulajdonképpen ez egy hatalmas betonmonstrum, ami az egész Dunán átívelt volna, és tulajdonképpen mindenképp tönkretette volna a látványt. Igazán azért jöttem Magyarországra, vagy ez volt az első sztori nekem, mint újságíró. Ez volt az első dolog, ami nemzetközileg nagyon érdekes volt itt a 80-as években. A vízi erőmű és az ellenállás. És persze az ellenállásból valamennyivel lett a rendszerváltás. Ez egy tipikusan egy olyan eset volt, ahol mindenki összefogott és fölállhatott, és együtt mehetett utcára, és tiltakozhatott, mert már annyira szerettek volna tiltakozni. Igen. Annyira el voltak nyomva sok éven keresztül, hogy végre volt valami, amivel szembevehettek, amire beleállhatott mindenki, és így tulajdonképpen egy személyként egyesülve mondhatta azt, hogy nem kérünk ebből, és nem akarjuk tönkretenni a Dunakanyart. Most azt mondom, hogy így utólag nem biztos, hogy rossz döntés volt ezt elengedni, mert mégiscsak egy festői környezetben egy hatalmas ilyen betonerőmű nem biztos, hogy olyan vonzó lenne a turisták számára, mint amit most látunk helyette. North of the river in Slovakia, the dam was built. This was a region of 1,000 islands built by the Danube. In its concrete channel, the river was cut off from the soil and the level of the groundwater fell dramatically. Pál Litera took me to see the dam that was built. The whole plan was to build a couple of two large dams. The one was above this Gabčíkovo dam and the other was the Nagymaros dam. The Nagymaros dam was not built. In Slovakia, unfortunately, there was strong effort of the politicians to build this Gabčíkovo dam. So it was the Danube here in Slovakia was dammed just shortly after the revolution in 1992. To me, it looks more like concrete, like a concrete channel, something artificial, to make electricity in this waterwork construction. The amount is maybe up to 10% of the Slovakian consumption, so not a few actually. And the production is made by flowing this water from this large step. It's maybe several tens of meters, like flowing from up to the bottom, and the water turbines are turning the energy of the water. Maybe the thing what people didn't consider at that time was the price that we will have to pay. We are paying it already, especially in the nature, which is getting lost there, because the forests there are dependent on water. And now 80% of water is gone from there. The fish stocks have disappeared. It's significantly less fish there. There are species of birds which used to be quite common in the forests around Danube. Now they are almost extinct, like black stork. So the diversity is getting lost. The diversity of nature, the colors of nature. Construction of the Gabčíkovo Dam affected Hungary too. Barely a tenth of the water flow was left in the old bed of the river in the Szigetkez region in western Hungary. The throat of the Danube has been cut, this fisherman told me when I filmed there in 1992. Since then, dikes have been built in the bed of the old Danube to hold the little water that is left and channel it where it's needed. 28 years later, I came back with my boys.
Uncle Lotzi and his son took us out on the re-flooded channels. Parancsolj! Már húzhatod is arra az oldalra. Nagyon változott 91-92 óta. Mióta lett a... Hogy néz ki? Hogy nézett ki 90... akkor? Itt nem volt víz. Nem volt semmi. Itt nem volt víz. Itt nem volt. Hogyan mondjam, ezekben Duna ágakban helyenként volt víz. Helyenként. Emlékszem, amikor én ide jártam, volt, aki sírt. Hát, el is hiszem. Mi is, mikor megláttuk, hogy nem maradt itt semmi. After the river was diverted, the challenge for the authorities was to keep the water level high enough in the region to stop it drying out. Gyönyörű kristálytiszta a víz. Gyerekkoromban ittunk belőle. Igen. Nem volt semmi bajunk. De most már szerintem nem mernék, mert hozzászoktunk a csapi vízhöz. Melyik költők fog dobni? A Gás kezdi talán. Gáspár, szuper, jó. Bátran állj fel, nyugodtan, de engedd el a Damilt. Ez szuper, jó, oda esett. Azaz, hát ügyesebb vagy, mint a bátyád. Igen. Azaz. És milyen érzés, amikor hal van rajta? Nagyon jó. Ez nagyon jó érzés. Nagyon jó. Az egy nagyon jó érzés. Annál jobb nincs is a világon. Ennél jobb nincs a világon ide kijönni. Itt születtem. Azt hiszem, itt is fogok meghalni, de ez én nekem a mindenem. A víz. Uncle Lotzi and his son live in Dunasiget, a village of 1800. They're among the few people who still build the ladig, flat-bottomed boats ideally suited to the shallows of the Szigetköz. Kicsi a Jakab. Lehet, hogy kicsit több. Kedves egészségedre. Kedves egészségedre. Ez a ladik forgatópálink. Nagyon finom. Mert mindig, amikor át szoktak jönni, segíteni, átfordítani, akkor mindig keresik. Ha a ladik olyan jó, mint a pálinka, akkor... Én bízok benne, mert én hozzá még egyet sem hoztam, viszont javítsam ki. Hány ladik sikerült már csinálni az életében? Szerintem a 300 körül. 300-at biztos. Maradjatok nyugodtan. László, légy szíves, segítségek. Ennek teljesen itt zárni kell. Mert ha itt nem zár, akkor a oldal nem megy neki, és itt fog ereszteni. Még? Jó. Szeretem különben csinálni. Olyan jó, mikor készem, olyan jó megnézni. Amerre megyek éppen, Laci is már, még a feleségem is, akár már, azt te csináltad. Azt te csináltad. Próbálja valaki beütni? Gyere, Jakab. Te? Megpróbálod? Én bekottyintom neked annyira, hogy tudd elütni, jó? És előre a szeget. Bent van? Bent. A legelső ladikot, amikor megcsináltam műgyontással, és öreg emberek, akiktől láttam ezt a csónakkészítést, azt mondta nekem az öreg, ide figyelj, Lacikám, ezt hallottam, micsoda ladikot csináltál te. Mondom, ja, beragasztottam ki. Aztán jó az, mondom neki. Azt mondják, hogy nagyon jó, mondom, mert a jégbe is be lehet menni, és Eszka nem fog kopni tőle a jégtől. Azt mondja nekem az öreg, ide figyelj, fiam. Te egyet még nem tudsz, mondom nekem, mit Gyula bácsi? Azt mondja, azt, hogy én minden évben kapok a javításért is pénzt, de te nem fogsz kapni. Traditionally, moss was used to seal the gaps between the planks. Now, epoxy glue is easier to come by and lasts a little longer. The snub bows of these boats were designed for fishermen. Leaving the boat builders to complete their work, it's time to return to the water with Zoli. A local guide, he's trying to spread the word far and wide about the beauties of this region. He knows all the best places for cormorants and beavers. Rengeteg sziget van itt, több tucat, és ez pedig konkrétan a Bügecs-sziget, a nagy Bügecs. Az a különlegesség, hogy kormoránok élnek rajta. Azok a feketék, azok nem ők. De, ott is ők szárítkoznak, ott szárítkoznak. Figyeljetek, nyomunk egy kövérgázt, és figyeljétek őket, mert föl fognak szállni mindjárt. Nem túl jó repülők, ugye nincs fagyúmirigyük, ezért amikor halásznak, mélyre tudnak merülni, és sokáig is a víz alatt vannak, viszont vizesek a tollaik, és amikor felszínre jönnek, meg kell szárítkozzanak.
Tehát nagyon nehezen lomhán száll fel, és most ők ketten nem is menekültek el, hanem lemerülnek, és a víz alatt, oda nézél, a víz alatt menekülnek tovább. Many years ago, I came here with your mother to make a film. And the name of the film was Dundesiget, the Fairy Island. Because it was named after... This is it? Yes. This is actually the Fairy Island. For supper, we went back to the campsite to prepare a traditional fisherman's meal. The steaks must be sharp because the stakes are high. If the fish fall into the fire, we all go hungry. Jó éles késsel, így beírdaljuk. Jó, aha, jó lesz. Így van. Lehet érezni a Igen. illat. Akkor tudom, hogy kész van, megszokom tapintani, és kopogni kell a halnak, annyira száraznak kell lennie, tehát nem folyhat belőle víz, mert akkor még nincs megsülve. Ez már van annyira kopog. És mivel eszi az ember? Kezével. Kezével. Meg a szájával. Úgy értettem. Nem se kenyér semmi, csak így. Hallal, így van, és akkor annál többet tudsz belőle lenni, minél kevesebb kenyeret teszel hozzá. De jól átsűz. Nagyon finom. The fish was fantastic. The others went home, but we decided to spend the night together under the stars. As my sons reached the age I was when I first saw the Danube, my own life has come full circle. How do you play 21 strings on 6? It's like this kora. You know, I saw them when I lived in West Africa, and that was before I came to Hungary, of course. A few years before I came to Hungary. And then I came to Hungary and I thought I'd stay for 6 months. And then I thought I'd stay another 6 months. And then I met your mother. We ended up staying there, really. Staying here, which I don't regret at all, actually. I do feel at home in this country. Where is home for you? We've spent weeks in England, but never more than 14 days, you know. But Hungary definitely is really your home. Yeah. I feel quite home in Milford, in England. Where your grandmother lives. Yeah. Uh-huh. You know, I like this English writer, John Berger, very much. He writes a lot about migration. But he also says, if you leave home, if you are constantly on the move, or if you feel in some way in exile, then you feel fragmented. And the way he describes it, can I borrow your stick? Is like, is like from a fire, like the fire in your home, in the house you were born in, is like the center of your universe. And with the stick, it's kind of, it's as though the smoke or the flames rising up, they're going up to heaven or to God or to the universe or to the stars. And the stick beneath the fire, the line, the vertical line beneath the hearth is going down into the underworld. And that's where your ancestors are buried. And so somehow, if you still have a home, you're traveling on the horizontal line, but you're always kind of bouncing back or drawn back to that central line connecting you to heaven and to the afterlife somehow. With your mother, you know, we were talking about how when we got first married and we were wondering where to live, and I suggested to her that maybe we should move on all the time and live 3 years here and 3 years there, which I could have done with my job. And she said, no way, we're going to stay here. I would like to bring up our children, if we have children, to
to have one place that they can always come back to. So I think she was quite close, closer than I was to that John Burgess idea, to that sense of a home. And that children need that, people need that. And I think at the end of the day, she was right. So I'm glad that I kind of sort of gave in to her argument. But it's very nice to bring you both back here because, you know, we made this film here many years ago, and maybe it was here in Szigetkős that I first felt at home in Hungary. It was marvellous to be here again and experience this with my sons. But soon I must leave my chosen homeland to continue my journey upstream in search of the source of the Danube in Germany.